Sziasztok! Megnézzük, mi a helyzet az Excel. Mi van vele, hol van, hogy van. Akar-e tőletek még bármit? Úgyhogy meg is kérdezzük, hogy mit tudhatunk az X jelenlegi helyzetéről. Mi az ő jelenlegi szituációja, mi az, amit mi megtudhatunk róla, hogy van ő, mit gondol. Elképzelhető, hogy ő most újra és újra valaminek a megmaradása mellett dönt. Lehet, hogy egy munkahely, bár nem a kedvére való, mégis úgy dönt, hogy na, akkor mégiscsak maradok, mert mondjuk kell a pénz, vagy valami olyan van, ami muszáj, hogy ott tartsa őt. Nem azért, mert annyira jól érzi magát, sokkal inkább, ezt én inkább ilyen kényszernek érzem. De az is lehet, hogy nem csak a munkával kapcsolatosan van így, hanem abban a szituációban, vagy azok között az emberek között, akivel ő éli az életét, ott is hasonló kényszernek éli meg, hogy ő neki muszáj ott maradni, hogy neki muszáj, tehát muszájból kitart, muszájból hűséges, muszájból éli meg, kvázi mint egy áldozatot, úgy éli meg ő a helyzetét, és akkor itt elmondanám, hogy amikor áldozatként éljük meg, akkor az nem áldozatot jelent, az nem áldozathozatal, mert az áldozathozatal fogalma akkor pozitív, hogyha ezt mi jó szívvel hozzuk ezt az áldozatot. Tehát amikor például az embernek felnő a gyereke, és megnőszül vagy férjhez megy, és bár úgy gondolja, hogy a menye vagy a veje az nem teljesen azt adja a gyerekének, amit ő elképzelne, ettől még nem szól bele. Na ez egy olyan áldozat, egy olyan magam megfékezése, amikor az a pozitív van benne, hogy megengedem a gyermekemnek azt, hogy ő önállóan gondolkodjon. Ez pozitív áldozat. Amit itt látunk, ez meg egy ilyen kényszeres. Tehát ő úgy érzi, hogy őt kényszerítik arra a körülmények, persze nem a körülmények kényszerítik, hanem az ő döntésképtelensége, hogy ő ezt az áldozatot meghozza, és ő neki ezt így kell csinálnia, de ehhez azért egy nagyon nagy tudatosságra van szükség, hogy ezt felismerjük a saját életünkben, és ez mindenkire érvényes. Tehát nem csak erre az extra, hanem ez mindenkire, és ez egy nagyon nagy fokú őszinteséget is igényel, hogy ezt így beismerjük, hogy mi pozitív, tehát egyfajta szeretet van a háttérben, a feltétlen szeretet van a háttérben, amikor ilyen, hogy így érezzük, hogy mi szegények, akkor viszont biztosan nem a szeretet motivál bennünket, bármennyire is így látszik, bármennyire is ezt akarjuk, vagy ezt akarják velünk elhitetni. Itt ezt érzékelem, ezt az utóbbit, és ehhez hozzátartozik, hogy amikor ilyen negatív áldozatot hozunk, vagy áldozatnak tüntetjük fel magunkat, akkor az bizony negatív karmát gyárt magunknak is, meg a másiknak is. Tehát azért lenne jó, hogyha ilyenekről többet tudnánk, mert ezt így nem magyarázzák el, nem is nagyon tudják, mert ilyen mélyre már nem mennek, mert az nekik is, akiknek ezt meg kellene tanulni az ő bankokban is, ilyen negatív vájkállást kellene előtte csinálni, és azt nem szeretik. De itt nagyon ide passzolt, hogy most ezt mondjam. Na nézzük a katonatisztet, hogy ez munkára érvényes, vagy mire.
Hát munkára is érvényes, meg arra is, hogy például eltávolodjon azoktól az otthoni mintáktól, sémáktól, amiket hoz. És már itt közben, ahogy ezt raktam ki, az is jött, hogy az is negatív karmát termel, amikor azt mondjuk, hogy úgy kell neki, mert megérdemli. Ez nekünk termel, tehát a kárőrvendés az nekünk nagyon-nagyon rossz karmát termel, ha elhisszük, ha nem, mert ennek negatív energiája van. És itt az látszik, hogy ő mindentől próbál, hát legalábbis gondolatban, vagy már úgy értem, inkább így mondom, hogy megfordult már a fejében ez a gondolat, hogy el kellene távolodni mindentől is, az otthontól, a munkától, de azt, mint ahogy az előbb mondtam, olyan nagy változást igényelne tőle, amire, és az nagy fájdalmat is okozna, erre ő nincsen felkészülve jelenleg. Na nézzük a veszteséget. Hát lehet, hogy van az ő szívében valaki, akire nagyon vágyik, akit nagyon szeret, viszont lehet, hogy vitázott vele, vagy pedig magával küzd meg azért, hogy lemond róla. Mert ő ezt az áldozatot akarja meghozni, és ilyenkor előfordul ez nagyon gyakran, hogy például hármas kapcsolatoknál rendkívül gyakori, a statisztikák szerint olyan 90% környéke az, hogy nem lép ki a kapcsolatból a harmadik fél kedvéért a középső személy, mondjuk így, az, akinek két irányba is vannak érzelmei, vagy elköteleződései, nem lép ki, mert hogy ott oda köti nem csak a kötelesség tudat, nem csak ez az áldozatiság energiája, hanem még ott van és az a leglényegesebb, hogy ő neki ott karmikus adóssága van, és azt bevasalja rajtunk az élet. És amíg azt nem csináljuk meg, amíg azt nem ismerjük fel, nem teljesítjük úgy, ahogy az meg lett tervezve, onnan nem lehet kilépni. És itt hasonlót érzékelek itt. Lehet, hogy itt az ex most egy ilyen valaha harmadik vagy harmadik feles kapcsolódás volt, és akkor az szűnt meg, annak az energiáját látjuk itt, de most nagyon ezt érzékelem, hogy erről beszéljek, hogy ez a fajta áldozat az ő részéről, az bizony nem jó, és nem terem jót neki, de az sem, hogyha most a harmadik fél meg elkezd neki erről előadást tartani, ugyanis ő ezt nem fogja megérteni, mert ahhoz előbb befelé kell megnyílnia magának, amit meg nem tud. No, akkor megnézzük, hogy te hogy kerülsz az ő gondolataiba, amikor ez az ex a nézőre gondol, mit gondol vele kapcsolatosan. Ez a kérdés, hogy mit gondol a nézővel kapcsolatban, ez az ex. Itt a kérdés, hogy mit gondol, ha rá gondol. Hát őszintén szólva úgy látom, hogy nagyon-nagyon szeretetteljes gondolatai vannak veled kapcsolatosan, és úgy egy ilyen fájdalmas szerelemnek éli meg, vagy gondolja, amikor ezt így az fejébe hozza, magá elé idézi az arcodat, vagy rád gondol, és olyan új vágyakat, olyan új dolgokat ismertettél meg vele, ami sokkal messzebbre mutat, mint amit ő valaha is el tudott képzelni.
Tehát elmondható, hogy rendkívül pozitívan gondol rád, még ha ex is. Na nézzük itt az utazást, hogy hová. Mint ahogy mondtam, olyan új vágyakat ismertettél meg, amit ő korábban a létezéséről sem tudott, viszont nem nagyon tudott vele azonosulni, nem nagyon tudta ezt ő magában hova tenni, a saját meglévő hitrendszeréhez hozzáigazítani. Ilyen ürességet okozott benne, hogyha azt elfogadta volna, akkor olyat kellett volna a helyére tenni, vagy olyat kellett volna helyette kirakni az ő hitrendszeréből, amire nem volt képes, és ez bizony lehet, hogy ezért mondjuk nem volt őszinte veled a múltban, lehet, hogy indulatos is volt időnként emiatt, magával szemben vagy veled szemben, de a lényeg az, hogy ezt ő mintha kezdené felismerni, hogy ez, amit te megismertettél vele, az ő benne milyen reakciókat váltott ki. Igazából én legalábbis a saját életemben mindig csak sokkal később értettem meg, hogy valami történt. Így akkor és ott menet közben hát nem igazán ismertem fel, hogy jajos, ebből mit kellene megérteni, egyszer csak vitt a lendület, és lehet, hogy ez az ex is úgy van, hogy amikor együtt voltatok, amit mondtál neki, akkor vitt a lendület, és amikor most, hogy nem vagytok együtt, akkor átgondol dolgokat, így bevillannak neki dolgok, emlékek, mondatok, amiket elmondtál, vagy amit beszéltetek, és akkor erről ő elkezd gondolkodni, agyalni, és láthatóan ezt így próbálja magába szintetizálni, beolvasztani, és egyrészt előbb megérteni, és utána meg beolvasztani. Na azért azt tudni kell, hogy amikor így eszébe jutnak az embernek dolgok, akkor azok nem véletlenül történnek, akkor az égi segítség pont olyan emlékeket hoz be, amilyenre nekünk éppen akkor szükségünk van. Tehát, hogy azok, vagy álmokban is az mind a láthatatlan világ segítőinek a munkája, és őnála is ez történik, és mint ahogy mondom, mindenki másnál is. Na nézzük itt a fájdalmat, a szomorúságot, mit tudhatunk meg róla. Hát, ahogy mondtam, hogy az, hogy már most ti külön vagytok, az őrült nagy érvágás az ő szempontjából, lelkileg nagyon megviseli továbbra is, de ez nagyon sok esetben azért szokott történni, mind a találkozás, mind a különválás, mert ebből mind a kettőnek tanulnia kell. És bármennyire is nehéz ez elfogadni, minden egyes párkapcsolat, minden egyes kapcsolat, ami az életünkbe jön, az valamire próbál felhívni a figyelmünket, a saját életleckéinknek a felismerésére, és ez is azért jött, és mint ahogy itt látható, amit itt elmondtam, ez nagyon is illik ehhez, vagy passzol, hogy ő neki olyan emlékeket hoznak, hogy ő kezdjen átgondolni, felülbírálni ezeket az új vágyakat, új megvilágításokat, ő kezdje magával beépíteni, még akkor is, hogyha ezt most ilyen nehezen éli meg, vagy pont azért, mert ilyen nehezen éli meg, és akkor emiatt kell neki változni. Na, hát nagyon szép, nagyon-nagyon szép gondolatai vannak veled kapcsolatosan. Úgyhogy megnézzük, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek a néző iránt, mit érez iránta. Ez most a kérdés, hogy mit érez ez az ex a néző iránt. Húha, erős kezdés.
Amikor kiraktam ott az utazást és a szerencsétlenséget, akkor közben az is jött, hogy lerángatnál rólad a ruhát legszívesebben. Tehát ez is benne van az érzéseiben. Meg az is benne van tulajdonképpen, hogy emellett azért van neki valami fék. Van benne valami olyan, amikor például belső gyermeksérülésünk van, az emberek nagyon nagy százalékában, ez a 90%-ot jelenti, ez a nagyon nagy százaléka, akinek vannak ilyen belső gyermeksérülései, anyai meg apai ágról hozott örökölt mintái, és ebben az esetben mindig olyan társat választunk, aki hasonlít a szülőnkre. És itt ezt érzékelem, hogy ez az érzés keveredik benne, mint ahogy mondtam, hogy itt lerángatná rólad a ruhát, hogyha az érzéseit tekintem, viszont ott van az a minta, ami meg szembe megy ezzel. Tehát, hogy így a szülőnkről meg nem rángatjuk le a mintát, tehát, hogy ő benne, nem azt érzem, hogy te váltod ki benne ezt, hogy hasonlítasz a szülőre, hanem pontosan az a lényeg, hogy nem hasonlítasz rá, de ő benne még ott van ez a régi reflex, ez a minta, majd nem gyógyított meg magában, és ezért ezzel nem tud mit csinálni. És amikor például elfutnak, mert nem akarnak az érzéseikkel szembenézni, valójában ez van mögötte, hogy meglátják a másikban a társat, és nem csak a szülőt. És amíg meg nem gyógyítják magukban a szülővel kapcsolatos sérüléseket, addig nem tudják a társat elfogadni, nem tudják az érzéseket befogadni, addig érvényes az, amit nagyon gyakran mondanak, hogy nem tud megfelelően elköteleződni, kötődni, és ilyen hasonló dolgok, mert mindegyiknek az áll a mögötte, gyökércsakra problémák, energiahiány, szóval mindenféle jelzőket használnak rá, de a valójában ez áll mögötte, hogy ő neki egy szülővel kapcsolatos sérülése van, amit ki kell igazítani, és itt ezzel szembesül, vagy ezzel szembesülő, amivel neki most dolga van az érzéseit tekintve. Na nézzük itt az utazást, ami valami konkrét cselekvést is jelenthet, nem csak fejben lévő dolgokat. Bizony lehetséges, hogy itt kettőtök között nem teljesen volt meg ilyen szempontból az összhang. Az is lehet, hogy különböző családi mintáitok miatt, vagy különböző szokásrendszeretek miatt, de olyan, minthogyha ez nem véletlenül történt volna, mármint hogy különböző helyről jöttök, különböző előzményekkel, pontosan azért, hogy így nagyobb legyen a kontraszt, és nagyobb legyen ez, amit itt is látunk, hogy rádöbbenjen, hogy te abban vagy más, hogy te egy nő vagy a számára. Itt meg nem. Tehát, hogy ez így magunktól nem szoktunk így rájönni, most én elmondom nektek, de csak így jövünk rá, hogyha így milyen nagyon durva különbséget mutatják meg. Na nézzük itt a szerencsétlenséget még. Lehetséges, hogy azért ő itt menekül még ezelől, az érzések elől, hogy ezt ő reflexből úgy működünk, hogyha például mindegy, hogy mi a problémánk a szülőnkkel, az édesanyánkkal vagy az édesapánkkal, de hogyha valaki mondjuk anyáz, vagy szidja őket,
akkor reflexből elkezdjük védeni. És itt most ennek az energiáját érzékelem, hogy mindegy, hogy ő hogyan érzi ezt a különbséget, rögtön az anya pártjára áll, vagy az apa, tehát mindegy, a szülő pártjára áll, és akkor ő most nem akarok ebben véleményt nyilvánítani, mert akkor megsértem a szülőmet. Tehát ez az első reflexünk. Persze azt gondolom, hogy itt azért majd fogják továbbra is ezt az energiát valahogy az égiek nála tolni. Pontosan azért, mert ha már egyszer felismerte ezt a különbséget, akkor már, vagy már érzékeli a különbséget, akkor már nyitott és fogadóképes, hogy másképp lássa az egészet. Úgyhogy én azt gondolom, hogy itt nála elindult egy folyamat, de pillanatnyilag még azok a reflexek működnek, amelyek a régi mintának a védelmét szolgálják. De hát amúgy meg nagyon szép a te szempontodból ezek az energiák, és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolatotok a következő 1-2 hetes időszakban. Lássuk, hogy hogyan alakul a kapcsolat a következő 1-2 hétben, a néző és az ex között. Lesz-e valamilyen konkrét dolog, mit tudhatunk meg erről? Hát nem azt mondanám, hogy lesz, de azt igen, hogy hát láthatóan, amikor ő magába fordul, amikor ő megteheti, hogy befelé figyel, akkor te ott vagy a gondolataiban, az érzéseiben ott leszel, és azok amit az előbb mondtam, tehát hogy ez a reflexzerűen, hogy védem a régi mintámat, azok eléggé fogják őt nyomni, fogják őt fájdalom energiát fog ő érezni, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy ilyenkor szerintem én úgy tapasztaltam, hogy az égiek azért tekernek egyet a fájdalommérőn, hogy nézem már szembe. És ezzel mindannyian így vagyunk, tehát most megint csak azt mondom el, hogy ez amit nála elmondok, az mindenkire érvényes, legfeljebb nem ebből a kapcsolatban, hanem egy más területen az életnek, és ezért is szánok erre így időt, hogy ilyen részletesen bepillantsunk mögé. Na nézzük még az ellenséget, hogy mi ez az akadály. Hát a reflexzerű működést kellene hátrahagyni. Hopp, itt van, igen. Amit viszont nem tud, egyelőre nem tud. Hát kell még, nem kapott még megfelelő pofont, nem kapott még elég fájdalmat, és itt azt hiszem a következő időszakban ez fog történni. Tehát az ő lelkének a megdolgozása van éppen folyamatban, vagy lesz még folyamatban. Hogyha te szeretnéd ezt elkerülni, akkor te nem álld meg, amíg ez megtörténik, mert mindenkinél máskor érkezik meg ez a dolog, és mindenkinek ugye más-más életterületen vannak hasonló feladatai, de vannak ügyesebbek, akik már menet közben valahogy úgy tudják, és reagálnak erre, vannak kevésbé ügyesek, mint én, aki mindig elment a falig, és akkor azok jó nagy pofonnal, tehát még a pofon után is kért még 2, hogy legalább észhez térjen. Na hát ez nem javaslom senkinek, de így működnek a dolgok, bármennyire is hihetetlen. De köszönöm, hogy itt vagytok, és figyelmetekbe ajánlom, hogy még van az 50%-os kedvezmény mindenre, például a belső gyermekgyógyulást célzó kurzusokra is, ahol
ilyen egyéni konzultációk során a személyeseket is ki tudjuk beszélni, és ez fontos, mert ez máshol nem kapjátok meg, el lehet menni mindenhova, de így, hogy nálad konkrétan mi az a személyes, ezt nem tudjuk meg. Mint ahogy az sem, hogy most a ők anyátok, vagy a dédanyátok, a dédapátok milyen karmikus örökséget hagyott hátra, és ezzel küzdötök. Ilyenre is van lehetőség, és az ott van, ez is benne van az 50%-os kedvezményben, és a videós kirakáskérés is, meg a egyéni konzultáció is, és még számtalan dolog, úgyhogy javaslom, hogy nézzétek meg. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megírjátok kommentbe, hogy mit gondoltok erről, valamiben esetleg magatokra ismertetek-e, vagy szeretnétek-e magatokra ismerni, de csak simán a lájkot, vagy bármilyen interakciót is köszönök, meg a feliratkozást, ha még nem vagy feliratkozva. Köszönöm, hogy túlléptük a 6000-es feliratkozói számot. Azt hiszem, ez az 50%-os kedvezmény kifejezi, hogy mennyire hálás vagyok azért, hogy nézitek a videókat. Ha megosztjátok, és másnak is elkülditek, talán ők is profitálnak belőle. És amíg nem találkozunk, addig pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!